Kerestem egy fogadót, és betértem oda. Jó estét kívánok, fogadósné! Jó estét! Tudna-e nekem ételt, italt és szállást adni? Igen. Köszönöm szépen. Most nagyon kedvesek voltak velem, megvendégeltek mindenféle finomsággal, étellel, itallal. El is álmosodtam, leültem, magamhoz szorítottam az aranyludat, mert bizony ilyen szépet én még soha nem láttam, és egy kicsit elszenderültem. Hát, uramfia, ki kukucskált ezt a fogadósnét, hogy valami különleges állat lehet itt az ő fogadójába. Halkan odalopódzott Jankónk háta mögé, megnézte ezt a nagyon különleges állatot, és képzeljék, mi történt. Ahogy megérintette, azonnal hozzáragadt, kiabált, harsogott. Senki nem jött segítségére. Míg nem a lányai, a fogadósné lányai egyszer csak keresésére indult az anyjuknak. Anyám, hol lehet? Anya, hol vagy? Elindult a leány, hogy megnézze, hol maradt sokáig az édesanyja, amikor meglátta, uramfia, hát ebből a nagyon finom falatkából neki is hagyjanak is még, hogy ilyen aranytólú lúd, hát nehogy nélküle vágják le ezt a ludat, ahogy közelebb ért, megtalálta az édesanyját, míg ő kiabált, hogy Itt vagyok. Ne gyere. tehát ő nem bírt azzal a vérével, és oda nyúlt, ő is hozzáragadt. Jött a fogadósné másik két gyönyörű szép lánya. Hol maradt sokáig az édesanyjuk, hol maradt? Ők is megnézték, mi lehet az a különleges állat, szemrevételezték. Húha, na hát, ez egy arany. Hát ez arra. Megnézte, ám ő is hozzáragadt. Burgum, mi lesz itt? Még nem jött a fogadósné, másik, immáron harmadik leánykája, hogy hol marad az édesanyja és a testvére ilyen sokáig. Megnézte az aranyludat, nagyon tetszett neki, ő se szeretett volna kimaradni ebből a ludas vigasságból, és képzeljék csodák csodájára, ő is hozzáragadt. Már nagyon sokan vannak az aranylúd mögött, a fogadósné, a három lánya, és még a legkisebb is itt volt. Indultam én hazafele, észre se vettem, hogy mekkora forgatók van mögöttem, bár vannak. Megyek, mendegélek. Innen szembe jön velem egy pap. Jó napot, pap uram! Dicsértesség! Hát maga mi áradba, illetve min mosolyog annyira? Tudom, meg akarnám magát gyóntatni. Engem gyóntatni? Van-e bűne? Bűnöm? Hát nekem nincs bűnöm, csak egy aranyludam. Az bűn. Az nem bűn. Ugye, hogy nem bűn. És? Megvenni ezt a valamit. Megvenni? Hát nincs az a pénz, amiért én eladnám magának. Semmi pénzé? Semmi pénzért. Na de tudja mi? Ha akarja, vegye el ezt a ludat. Elkezdette? El. Mennyiért van? Nem eladom. Eladod? Nem.
akar ez az alanyrúd oda menni ez a paphoz. Mit csináljuk? Na! Dicsértessék, jó atyám, mi megyünk dolgunkra. Na de, a papot nem kellett félteni, a mósága és a kapzsisága nagyobb volt. Megragadta ő is, megpróbálta megragadni az aranyrudat. Úgy bizony. Na de lássad, hát ő is hozzáragadt, bizony, bizony. És ahogy mentünk, mendegéltünk, egyszer csak egy gyönyörű nagy kastélyhoz értünk. Ám erről a kastélyról tudni kell, hogy lakik abban egy gyönyörű szép királylány. De azt is tudni kell, hogy ez a királylány nagyon szomorú. Soha életében egy percig nem nevetett. Tudjátok, hogy miért nem nevetett? Ki tudja, hogy miért nem nevetett a király kisasszony? Bizony ez a király kisasszony el volt átkozva. Na de ahogy a király kisasszony kipillantott az ablakon, és meglátta ezt a forgatagot, olyan hangos kacagásba kezdett, hogy az öreg király összecsapta a kezét, és azt mondta, drága lányom, mi lett veled? Édesapám, hát ilyet még életemben nem láttam. Megígértem neked, ha valakinek megnevette, annak hozzáadulak feleség. hozzáadják feleségül. Na hát egy kicsit el is búsult ez a királylány, hogy pont egy többfirkóhoz kellene hozzá mennie. Nem akart, látta ezt az öreg király, és azt mondta, hogy Próbára teszlek. Megfelelsz, Kidobta a dudliát? akkor neked adom a leányt. úgy bizony, na és egyetlen királyom. Életem, halálom, kezedbe ajánlom. Állok elébe a próbának. Mi legyen a próba? Menj el az erdőbe. És az erdőben találsz egy hatalmas nagy hordót. Nincs itt a papád. Egész tartalmát ki kell inni. Hűha, hallották, hogy el kell mennem az erdőbe, találok egy hatalmas hordót, és az egész tartalmát ki kell innom. Hát mit csináljak? Mit tegyek? Hiszen én ennyi bort nem tudok meginni, egy pohárral se, nem, hogy egy hordóval. Most mi lesz? Úgy bizony majd a pap segít, ugye? Hát akkor menjünk csak oda. Dicsértessék, uram! Nagyon nagy bajban vagyok. Kérem, segítsen rajta! Menj a géngihez. Ekkor az a hordó, hát nagyon nagy, igen, pont ekkor az a hordó. Ott a Ibi, menj oda. Megtiszteltetésnek venném, hogyha kínál ezt a hordót. Megteszi értem? Legyen felesbe! És te segedelmével. Úgy legyen! Na, jól meghúztuk! Meg, még! Csurog! Tetszik, hanem elbírtunk vele, ezt ki is fogyott. Köszönöm szépen! Remélem még találunk. Ott még nem, már össze akar adni, csak nem tudunk kire. Nem, az aranyrudas menet, visszamegyünk a király elébe. Gyere. Felséges királyom! Életem, halálom, kezedbe ajánlom. Tomi. De ne, anya. Utolsó cseppig elfogyott a bor a hordóból. Jó. És mi legyen a második próbatétel? Na, Menj vissza az erdőbe. Ott találsz egy óriási nagy cipőt. És mit csináljak én egy óriási nagy cipó? Mind meg kell enni. Mind? Az utolsó morzsát. Ám legyen.
Hát jönnek velem a segítségek, hát menjünk vissza az erdőbe, Figyelj, Tila, megkeressük azt a hatalmas nagy ciprót. lesz dáda. Hát itt látnak szemeim. Hát már megint a papok. Üdvözlöm, atyám. Ismét nagy bajban vagyunk. Itt van ez az óriási cipó. Az öreg király azt mondta, hogy mindegy morzsáig meg kell lenni. Jézus teste így van. Tudna-e segíteni? Segít. Megesszük mind. Libahús is lesz hozzá? Nem. Nem bizony, a libát nem adom. Akkor együtt pusztán a kenyeret. Hát meg is ettük mindegy morzsáig, menjünk vissza a király elé. Királyom, életem, halálom kezedbe ajánlom. A cipót mindegy morzsáig megettük. Menj, ott a Gingi, ott a Laci, menj utána. Jó. Na most akkor hozzám adja a leányát. Biztos? Hívva. Aki össze... Nem csak a leányunk kezét, a királyságomat. Megkérjük a papot. Az igen, megyek a támok. Akkor lehet mondani a szent beszédet. Ásók akkor nagy... Amit Isten egybeadott, ember szét ne válassza. Hát ez a mese nagyon jó mese volt, hiszen a jó elnyerte jutalmát, a gonosz kapzsi emberek pedig hozzáragadtak ehhez a gyönyörű lúdhoz, aztán a végén ők is rájöttek, hogy nagyon nem kellett volna ilyen kapzsinak lenniük. Ugye gyerekek? Egyetértetek, hogy ez egy nagyon szép mese volt? Hiszen Filkóból, Jankóból gyönyörű királyfület, tapsoljuk meg, jó? Gyönyörű királyfület, és hát nagyon jó segítőink voltatok itt a mesében. Volt egy gyönyörű címszereplőnk, egy aranylúd, Léna, tapsoljuk meg őt is. Volt nekünk egy öreg odvaspánk, és egy nagyon aranyos segítője, egy szintén de kisebb bokrocska, ők is nagyon ügyesek voltak, és hát a fogadós nép meg a lányai, és azt is el kell mondanunk, hogy itt a mi segítőnk Lajos ugyan pap szerepben volt, de egy kicsit hozzá kombináltuk az ősz öregember szerepét, mert ugye nem volt másik férfi segítőnk, és így kerekedett ki igazából az Aranylúd mese. Szeretnénk kérni a végére egy táncos mulatságot, hiszen minden jó, ha vége jó, ez egy csodaszép mese volt, és ha sikerül beindítani, akkor táncoljunk még együtt az Aranylúd elvihetét, meg a többiek is a többiek is majd visszakérjük, jó? Akkor táncoljunk egyet, kérünk rá hangot is. Menj.
Szuper voltál, jó